Tele az autó csomagtartója a dísznövényekkel. Szekszárdon a hét második felében kedvezményes, 200 forintos áron vehetnek a helyiek egy nyári virágokat a polgármesteri hivatal Páskom utcai telephelyén. A lehetőséggel már az első napon is rengetegen éltek. A városvezetés célja az akcióval, hogy minél többen díszítsék fel lakóingatlanjaikat és azok környezetét. Kis előkertbe lesznek azok a cserjék, meg kint az utcán vannak ott rózsafák, és az közé lesz beültetve. Igen. Hát már van sok minden, de most még egy kicsit szaporítjuk. Ezért cserjéket például teljesen ingyen vihetnek azok, akik elmennek értük. Az elvárás csak annyi, hogy a növényeket közterületre, a lakóházak elé ültessék ki a szekszárdiak. A város alpolgármestere azt mondja, az évekkel ezelőtt indított kezdeményezésnek minden esztendőben hatalmas sikere van. Emelkedő darabszámról beszélünk, úgyhogy azt elmondhatjuk, hogy 10 000 fölötti lesz az a mennyiség, ami itt átadásra kerül, és hát ezzel természetesen elő tudjuk segíteni az otthonosabbá tételt, és természetesen jobban érezhetjük magunkat. A kedvezményes virágvásárral az önkormányzatnak nem keletkezik bevétele. A növényeket ugyanolyan áron szerezték be, mint amennyiért a helyiek azokat átvehették. De a telephelyen egy fóliasátorban rengeteg saját nevelésű virágot is tartanak. Azokat a város közterületeire ültetik ki hamarosan.